Ezen a délutánon az iskola melletti templom kertben a kedvenceiket hozhatták el a diákok megmutatni a társaiknak. Minden családnak úgymond kötelező egy-egy állat, mivel teljesen más a mindennapi élet egy állattal, kis kedvenccel. A megjelenésben a szülők és a nagyszülők is segítettek. Így voltak kutyák, cicák, baromfik, hörcsögök, nyulak, teknősök és birka is. Nekünk volt régen egy Gazsi nevű birkánk, és hát egyszer meghalt, és szerettem volna egy új birkát, és így lett Bözs, és most így egy éve nálunk van. A gyerekek nagy örömmel hozták el a házi kis kedvenceiket. Bátran nyilatkoztak televíziónknak is arról, hogy miképpen kell gondozni, odafigyelni a szeretett kisállataikra, amellett, hogy a rengeteg törődés mellett sok-sok szeretettel jutalmazzák meg őket. Igényel lesz sokat, mert ugye ki kell a lóra takarítani, meg hát ugye a szénát is alá kell aztán rakni, meg kell őket itatni, etetni, tehát pénzbe is kerül a táp, tehát pénzbe is kerül, de nagyon jó kis hobbi. Szerintem egy igazi családtag, és mindenképpen egy fontos része a családnak, mert mégsem ember, hanem egy állat, és ilyen boldogságot ad. Földváriné Simon Ilona Anna, a Karcagi Nagykun Református Általános Iskola és Talentum Óvoda intézmény vezetője elmondta, hogy immáron hagyomány az intézmény életében ez a program. Ebben az évben az iskola elnyertem az állatbarát iskola és madárbarát iskola címet. Ez nagyon meghatározó az életünkben, és egy továbbmutatást is ad nekünk, hogy ezt a megkezdett programot, ami egyébként a pedagógiai programunknak is része, ezt mindenféleképpen vigyük tovább, tartsuk meg, és hát ezért vagyunk itt most a templomkertben. Mi kis állatbemutatót hirdetünk meg, de például tavaly volt póniló, aztán hoznak nagytestű állatokat, és találkozunk és találkozhatunk egzotikus állatokkal is. Nagyon sok állatot felhoznak a gyerekek, a szülők, nagyszülők segítségével, úgyhogy egy tartalmas délután elé nézünk, és továbbra is még várjuk az állatokat, mert folyamatosan érkeznek. A rendezvénnyel az állatok szeretetére és a róluk való gondoskodásra hívták fel a figyelmet.